Még tisztelettel üdvözlök mindenkit, itt vagyunk Szegeden. Vasárnap este van, lassan 6 óra. A 18 óra 11 perces vonat, ami ugye személyvonat Kiskunfélegyházáig, illetve személyvonat volt, az mostantól Kecskemétig jár, ja nem. Vagyis hát de, pénteken és szombaton. Hát igen, én megláttam pénteken, láttam, hogy szombaton is így jár. Na mondom, jó van, akkor ez egy tök jó izé lesz, tök jó anyag lesz erről, hiszen eddig ezek a vonatok ugye csak Félegyházáig jártak, és nem volt olyan, ami személyvonati funkcióval végigment volna Szegedről Félegyházáig. Igen ám, de nem néztem, hogy ez csak eseti, mármint hogy úgy eseti, hogy csak péntek és szombat van ez. Én meg vasárnap jöttem, a mai nap csak Félegyházáig közlekedik. Nem baj, hát függetlenül el fogunk vele menni, meg az információt átadtam nektek, ne kerüljetek ilyen helyzetbe. Igen, megnézhettem volna, de eszembe nem jutott, hogy ez csak úgymond bizonyos napokra vonatkozik. Ettől függetlenül egyébként is rengeteg érdekesség van a személyvonattal kapcsolatban. Sőt, az új menetrendben, majd megnézem hétköznap hogy van, de hétvégén a mizsei kecskeméti vonat, tehát ami nem ugye hetényi nincs is hétvégén, de a mizsei, ami végig megy ugye hát Mizséig elmegy ugye, és az utolsó pesti vonathoz csatlakozást nyújt, az 20 óra 1 perckor indul Kecskemétről. Na, ilyen eddig nem volt, ilyen lehetőség, úgyhogy az a terv igazából, hogyha időben felérünk Kecskemétre, jelzem még egyszer, ha időben, akkor kipróbáljuk ezt a történetet is, és hogy megvár-e minket egyáltalán Mizsére vonat, mert már hát volt ebben rossz tapasztalatom, erről volt is videó, és elvileg egyébként az adott irányító elő is lett véve ezzel kapcsolatban. Menjünk! Hát közben egy vasárnap esti tramtrain látkép, mert hát mondjuk én elég sűrűn látom, de ti esetleg nem. Gondoltam, csinálok egy snittet, és nagyon hangulatos ilyenkor a szegedi állomás, ami egyébként mindig csodaszép, de ilyenkor is megvan a maga kis hangulata. No, egyébként egészen kellemes meglepetés az, hogy egy vasárnap most is relatív elég sűrűn, sokan szálltak le a szerb vonatról, ez most jött be Szabadkáról, és ami kiment a szerb Usgyi, azon is elég sokan voltak. Mellettünk meg ugye a csabai. No, elindultunk. Ugye én szerintem Kiskundorozsmán fogjuk majd bevárni a szembejövő IC-t. Papíron szerintem nagyjából itt a rendezőbe kellene elmennie mellettünk, de hát ugye a szegedi vonal, ahogy volt is róla videó, ez nem változott ma sem, tehát minden 10-14 percet késik. Én nagyon kíváncsi vagyok, hogy ezt meddig lehet egyébként tartani. Már úgy értem, hogy ezzel mikor tesznek bármit, hogy ez ne így legyen, és nem azt, hogy a menetrendet majd hozzáigazítják. Egyébként az se nagyon lehet, hiszen akkor egy teljes rendszer omlik és bomlik. Itt közben a szabadkai vonal eltávozik, a másik oldalt van a csabai, ugye, arra már Szent Mihály telek. Nem ez itt még nem, arra messze Szent Mihály telek. Úgyhogy egyelőre szerintem Dorozsmán lesz a tali.
No, hát így is van. Kirak minket kitérőbe, az átmenő főt meghagyja a Citynek. Ugye ő itt nem áll meg, de hát jókora késése van. Még nagyobb, mint amikor elindultunk. Én nem tudom, mi történt már megint, de hát az általánoson kívül, mert az általános egy olyan 10 perc, de hát azon felül van most már majdnem 20 perc késéssel. Dorosma. Nekünk azért nincs annyira mitől félnünk, amúgy, mert a személyvonatnak nagyon-nagyon laza a menetrendje, tehát hihetetlen sok helyen ad neki nagyon sok időt. Eleve minden állomás, ahol csak lehet, félreteszik, ha kell a City miatt. Tehát igazából az a durva, hogy volt, hogy 14 perc késéssel jöttem el ezzel fél egyről, és hát nem Szegeden szálltam ugyan le, de néztem, Szegedre 0 perc késéssel érkezett, tehát nagyon laza, tehát igazából nincs félnivaló itt a csatlakozások miatt, mert ugye fél egyen van csatlakozása mögöttünk jövő Cityhez, de már csak azért sincsen nagyon félnivaló, mert hogy az is állandóan késik. Hát és már jön is a City. Van már kijárata, lezárta útátjáróba a sorompó, így szépen átsuhanhat. És közben minket is enged. Dorosma állomás. Most jön egy érdekes megállóhely, ami János szállás megállóhely, azaz a 306-os számú őrház volt régebben, de ez a megálló csak 1890-ben jött létre, viszont 1883-ban volt egy elődje, a 307-es számú őrház, ami kijebb, Szatymasztól jóval kijebb, mint ez. Ez azért egészen közel van már a településhez. Neszűri Alpári néven volt, ha jól emlékszem, egyébként a régi megálló, ami viszont 1883-ban jött létre, de meg is szüntették, amikor itt van 306-os. Nem látszik sajnos, sötét van, de ott van az oldalán, hogy 306-os szám. Az azt jelenti, hogy ez a 306-os számú őrház, János szállás. Egyébként régen ez az eredeti neonos felirata volt. És hát mint mondtam, amikor ez létrejött, akkor Neszűri Alpári pedig megszűnt. De ez valóban jobb helyen is van, az a pusztában volt a semmi közepén. Hát ilyen a megállóhely. És látjátok, egy leszálló volt is. És hát akkor itt Szatyma az állomás. Nagyon nem érdekes, hiszen itt tényleg minden Intercity megáll, ugye Kiskunfélegyháza és Szeged között két érdemi, most terjedelemben és népességre mondom, érdemi város található, az egyik Szatyma, az a másik Kistelek. Ezeken az összes Intercity is megáll. Nézzünk egy utasszámot, hát van 2 ember. Csak a következő ilyen megállóhely, Vilma szállás, ami pedig a 304-es számú őrház volt. Ez is rajta lesz, ha jól emlékszem, illetőleg még egy érdekesség ezzel kapcsolatban, hogy az épület az őrház kibővítésével nyerte el a mai formáját. Egy kicsit előbb állunk meg, majd ahogy elindulunk, úgy természetesen mutatom nektek, felszálló utasunk nincs. Viszont láthatjátok, leszálló volt. Akkor nézzük meg az épületet. Most pedig Összeszék megállóhely következik, ami sosem volt őrház papíron, és érdekessége, hogy amikor létrejött a megállóhely, akkor két S-szel, dupla S-szel írták, tehát Összeszék volt, most pedig Őszeszék a megállóhelynek a neve, hogy ennek a változásnak milyen oka van, azt nem tudom. Szolgálat egyébként 2007-ben szűnt meg ezen a helyen. És itt is már az új tábla van a régi neon helyett.
Hát tulajdonképpen nézzétek meg, a pusztában vagyunk, tehát még csak világítás se látok a közelben sehol. Hihetetlen. Hát ezek a régi tanyavilágok. Közben ez már Balástya. Szeged Felsőtanya, Pusztaszer, mindenféle elnevezéssel létezett már ez az állomás. Most Balástya. Egyébként egy egészen jó helyen lévő állomás, és ha nagy tré van a vonalon, akkor is szoktak vonatot kereszteztetni egymással, tehát az IC-ket jobban mondva. Hát és akkor most jön Kapitányság megállóhely, ami szintén egy őrház volt, és ugye róla készítettem egy külön videót is. Az elnevezése azért alakult így, mert Balástya környékein a tanyavilágot annak idején kapitányságokra osztották, és innen jött az elnevezése Kapitányság megállójának is. Itt volt egyébként korlátozott jegykiadás. Na most, hogy mit jelent a korlátozott jegykiadás? Az azt jelenti, hogy csak kis távolságra, tehát Szeged és Kiskunféle házak közötti szakaszra tudott itt a jegypénztáros jegyet kiadni. Minden továbbit a kalausznál tudtál intézni, hogyha arra volt szükséged. Ez azért régen egy eléggé standard dolog volt. És akkor itt a felvételi épület. No, most következik majd Kistelek, csak hogy érzékeltessem, hogy mennyire sok tartalék van ebbe a vonalba. Kapitányságon 1 percet álltunk, mert előbb értünk ide, miközben Kiskundorozsmán félretett minket ugye az állomás, és meg kellett várnunk a késett City-t, tehát tényleg nagyon sok van ebbe, rengeteg tartalék van. Valószínűleg nem Kisteleken lesz, ahol egyébként papírformaszerűen lenne a IC-vel a találkozó, hanem hát szerintem Csengelére fogja tenni. Petőfi szállásig nem jutunk fel, Csengelé lesz szerintem. Hát sajnos Kisteleken váratott meg, ami azt jelenti egyébként, hogy amit elfelejtettem, hogy van egy szembejövő személyvonat is, azzal fogunk Csengelén találkozni, de egyelőre először még Kisteleki szőlők megállóhely jön. Ettől félteni nem félek, hogy ne tudnék átszállni a mögöttünk levő Cityre, bőven meg fog ez késni itt a személyvonattól meg a Citytől. Ettől inkább ti féljetek, mert azt el fogom érni, viszont kérdés, hogy Kecskeméten elérem a Mizsét. No, közben itt vagyunk Kisteleki szőlők megállóhely, valamikori 291-es számú őrház. Tulajdonképpen ez is a, nézzetek meg, a semmi közepén. És hát Kistelek állomástól azért, meg a várostól jó messze, csak gondolom közigazgatásilag tartozik még Kistelekhez. Ezzel az egy kocsival nagyon be tud lendülni a Szili. No, Csengele, ott a szembejövő. Csengeléről azt kell tudni egyébként, hogy Puszta Csengele néven jött létre, és akkor még nem volt állomásépület, amit most pont akar a szerelvény.
Viszont amikor létrejött az állomás épület, akkor a puszta elnevezést elhagyták, és létrejött Csengele állomás, mert hogy valóban egyébként maga az állomás innen tényleg távolabb helyezkedik el. A állomás, bocsánat, a település, tehát nagyon kint van a prérin, úgyhogy a pusztának akár a mai napig is lehetne létjogosultsága, de már nincs. És akkor megyünk is, azért megmutatom az állomás épületet. Belehúzhatnánk. Köszönöm szépen, meghallgatódtak imáim. Azért ezen is van utas, nem is sok, és itt van a felvételi épület. Hát szóval nem tudtam megmutatni, pedig az még egy eredeti régi neónos kiírás, viszont van csengelei betétjárat, és BZ-vel jártunk már, itt van róla videó. Következik Petőfi szállási tanyák, ami régen egyébként Kiskunfélegyházi tanyák néven is, és egyébként azt hiszem Pál monostor néven is jelen volt, mint elnevezés. Legjobb tudomásom szerint megálló rakodó hely volt valamikor, most egy egyszerű megállóhely. És azt hiszem, hogy nagy különlegessége, hogy ezen a megállóhelyen még a Petőfi szállási tanyák, talán a régi felirat, de mindjárt kiderül. Szerintem igazam van. És itt van is valami tanya vagy kis lakóépület, mert hallom a kutyaugatást. Hát de nincs igaza, pedig erre emlékeztem. Itt pedig már Petőfi szállás, ahol egyébként 89-ben egy nagyon súlyos baleset is történt, amikor egy tehervonat 40 km/h halad be vörös jelzés ellenére, és egy másik tehervonatba rontyolt. Az talán a vonal egyik szomorú, de emlékezetes, ha lehet ilyen szóhasználattal élni, esete. Egyébként nézzétek, milyen szépen ki van világítva az állomás épület, ezt fel is fogom nektek közelebbről venni. És hát igazából, amivel ezt a videót mindenképpen zárom, aztán, hogy a Mizséből mi lesz, az majd kiderül. Az pedig az, hogy itt vagyunk Selymes megállóhelyen, ami tulajdonképpen, ha jól tudom, már Kiskunfélegyházához tartozik, és ilyen hobbitelkek vannak itt a környéken, elég sokan, relatíve sokan szoktak itt lefelszállni, én ahogy tapasztaltam. Hát most, ahogy látok, senki. És egyébként meg vagyok róla győződve, hogy én filmeztem még ezen a vonalon ezeket a régi típusú kiírásokat. Itt Selymesen ugyan nem, de tuti biztos vagyok, hogy Petőfi szállási tanyákat, illetve kisteleki szőlőket még a régi táblával láttam. Mi történt itt?